Sziasztok! Ma a szója granulátum és a szója kocka előkészítéséről fogunk beszélni. Először lássuk a kockát, 75 g száraz szója kockát beleteszünk egy fazékba, amiben bőven van hely, és jó sok vizet teszünk rá, mert ugye ez fel fogja majd szívni, megvárjuk, amíg felforr, és teljes 10 percen keresztül forraljuk. Nem kell lefedni, mert akkor kifut, és ugye így tudjuk figyelni. Amikor ezzel megvagyunk, akkor bő hideg vízzel felengedjük, és ugye az a célunk, hogy látszik is, hogy ilyen nagyon sárgás, barnás főző vize van, hogy ezt a vizet teljesen eltávolítsuk róla is és belőle is, ezért kell, hogy átszedjük egy szűrőzsákba, és a szűrőzsákban fogjuk még tovább öblíteni, és majd ezzel fogjuk tudni jól kicsavarni. Ugye normál szűrővel ezt nem tudjuk megcsinálni, és ugye innentől kezdve az a menet, hogy engedünk rá folyóvizet, és nagyon-nagyon alaposan többször mossuk, kicsavarjuk, és az utolsó mosásnál és kicsavarásnál ugye akkor már ugye igyekszünk minél többet kinyomkodni belőle, és azzal lesz majd készen a kockánk, és készen áll a főzésre. Most ebből a szója kockából egy magyaros pörköltet készítettem, 234 g lett a 75 g száraz szójakockából, ezt hozzáadjuk a gombás pörkölt alaphoz, és így egy nagyon finom vegán gombás szójapörköltet tudunk vele készíteni. A leírásban majd megadom ennek a linkjét, meg tudjátok külön videóban nézni, hogy hogyan készül. És térjünk át akkor a szójagranulátumra, hiszen az is nagyon sok ételhez kell, ugye lazanyéhoz, bolonyaihoz, töltött káposztához a granulátumot használjuk, ebből 60 g-ot szoktam tenni a fazékba, és teljesen ugyanaz a módszer, mint az előbb a kockánál, ugyanúgy 10 percig forraljuk, átöblítjük, kicsavarjuk, tehát mindent ugyanúgy csinálunk, ahogy az előbb mutattam, és ugye ezt a kész, teljesen kísértetiesen a darált húsra emlékeztető alapot tudjuk aztán tovább fűszerezni. Ezzel a módszerrel sokkal jobban felveszi a fűszereknek az ízét, sokkal jobban bele tud simulni az ételünkbe. Most én ezzel az adaggal töltött káposztát készítettem, ennek is felvettem a videóját, meg tudjátok nézni azt is, hogy hogyan készítem a tölteléket, illetve hogyan készül el a vegán töltött káposzta. Ennek is majd beteszem a leírásba a linkjét. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel benneteket máskor is. Sziasztok!